Ha egy kicsit is ismertek, akkor tudjátok, hogy a szappanszemölök eléréséhez én mindig ezt a gélt használtam, én erre esküdtem, viszont most találtam valami sokkal jobbat. Alapvetően azért használtam ezt, mert az összes drogériában kapható szemöllők szappan nagyon-nagyon kemény volt, nem volt gazdaságos, és egyébként is kivonták őket mindig a forgalomból, és soha nem lehetett kapni. Egyetlen bajom van ezzel, hogy nagyon figyelni kell arra, hogy letöröljük a felesleges gélt a bőrünkről, mert különben nagyon-nagyon csúnya lesz az alapozó, és sokszor megjártam már vele. Viszont nemrégen érkezett meg az Inglot szemöllök szappanja, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez valami zseniális. Elsősorban tetszik, hogy nem kell egy ilyen nagy tubust hordoznom magammal, másrészt pedig nagyon-nagyon jó az állaga, inkább ilyen zselésnek mondanám, viszont nagyon-nagyon jól tart, tényleg egész napot tartotta a szemöllökemet, és nagyon-nagyon meglepődtem rajta, mert még tényleg soha nem sikerült ezt elérnem bármilyen szemöllök szappannal. Megmutatom nektek így az állagát is, hogy ez tényleg ilyen zselés, és megmutatom, hogy milyen lesz a szemöllököm. Úgy fogom csinálni, mint ahogy a Got To Be géllel csináltam. Először visszafele fésülöm a szemöllök szálakat, hogy mindenhova jusson elegendő termék. Picit vártam vele, hogy sokkal ragacsosabb legyen az állaga, és most elkezdem a formázását. Elfelejtettem mondani, hogy egyáltalán nem kell belőle sok, és így néz ki a kész forma. Gyorsan befejeztem a szemöllökömet, hogy lássátok, hogy milyen a végeredmény. Amúgy valószínűleg nem lehetne látni a különbséget a szemöllökömben, mert ugyanolyan eredményt lehet ezekkel elérni. Annyi, hogy ez sokkal kényelmesebb, mert sokkal könnyedebben ül a szemöllökömön. Mert ennek azért nagyon sok mindent elnéztem, hiába áradozok róla is, imádom és ajánlom. Sajnos esténként le kellett sikelni a szemöllökömről, este pedig néhány szemöllök szálam is bánta sajnos, de én tényleg elnéztem neki, mert brutál módon tartott, és nekem csak ez volt fontos. Viszont mióta ez is ugyanezt tudja nekem nyújtani, azóta ezt sokkal gyakrabban használom.